Közös mozizásra invitált a szurkolóit és támogatóit a kteautomatika.hu férfi kézilabda csapata. Az este remek hangulatban telt, pláne hogy aznap a Mikulás is járt a csapat öltözőjében. Az esztendőnek persze nincs még vége, hiszen a fiúk előbb Mezőkövesden igyekeznek begyűjteni a bajnoki pontokat, majd az esztendő utolsó összecsapásán a Nyíregyháza gárdáját fogadják. Az év történéseiről, eredményeiről és a csapat társadalmi szerepvállalásáról faggattuk a kteautomatika.hu szakmai igazgatóját, Apró Ferencet. A kteautomatika.hu férfi kézilabda csapata mindig fontosnak érezte, hogy társadalmi ügyeket vállaljon föl, hol gyermekjátékokat épít, hol fát ültet, hol pedig éppen mozizásra hívja a kedves szurkolókat. Ez most egy ilyen este, megjött a Mikulás a csapatnál, aztán pedig a szurkolókat mozizásra invitálta. Miért fontos ez a csapatnak? A egyik arcpolitikánk, egyik alapelve a társadalmi szerepvállalás. Bízom benne, hogy ezáltal is egy plusz élményt tudunk nyújtani nem csak a mérkőzéseken, hanem most már a mérkőzések után is. Ezt a szabadidő kellemes eltöltését próbáltuk az utolsó hazai mérkőzésen egy ilyen kis meglepetéssel szolgálni a szurkolóinknak. Aki vásárolt élet, ezt meghívtuk ma egy mozi előadásra. Reméljük, hogy jól sikerül majd. Még messze azért az év vége, hiszen két mérkőzése van a KTE csapatának. Hogyan értékelnénk eddig az évet? Elég vegyes, de van még két mérkőzés, úgy, ahogy mondtad. Én nagyon bízom benne, hogy a jelenleg elsőn álló Mezőkövesd otthonába pontokat fogunk rabolni, és az utolsó mérkőzésünk jövő hét csütörtökön pedig a Nyíregyházát Kétvárra fektetjük szokásunkhoz szíven itt a Messzi István sportcsarnokban. Tervezel a csapat hasonló akciókat 2018-ra? Tervezzük, nagyon sok meglepetésben lesz része a szurkolóinknak. Bízunk benne, hogy ezáltal is minél többen lesznek a lelátókon, és ahogy említettem, már még egy élménnyel gazdagodnak, hogyha a kézilabda csapat mellett fogsolnak. Ha tetszett a videó, iratkozz fel és lájkold Facebook oldalunkat!